Csete Gábor, a Városgondnokság természetvédelmi vezetője, éppen agyaggal keni be azokat a fecskefészkeket, amelyek amellett, hogy a Gárdonyi Géza művelődési ház homlokzatát fogják díszíteni, jó szolgálatot tesznek a madaraknak is. Az oduk leginkább a nálunk leggyakrabban előforduló füsti fecskéknek és molnár fecskéknek nyújtanak menedéket, melyek közül utóbbi kedveli jobban a városias környezetet. Érdemes kihelyezni ezeket a természetvédelmi eszközöket, mert lehet, hogy évekig állnak üresen, és egyszer megtalálják ezek az állatok, és elkezdenek sarazni, elkezdik belehordani a fészekanyagot, és akkor onnantól kezdve elkezdhet létesülni a kolónia. De nagyon sok esetben előfordul az, hogy nem a kirakott kerámia fészket kezdik el használni, hanem szépen mellé rakják a kis saját kecoljukat, úgyhogy ilyen szempontból is egy ilyen természetvédelmi eszköznek számít. Szilvási Grund Helga, a Gárdonyi Géza Művelődési Ház és Könyvtár igazgatója elárulta, hogy az intézmény melletti zöld terület fáira március elején telepített madárodókat már elfoglalták lakóik, illetve különböző foglalkozásokon keresztül segítik az immár 7 éve működő Fecskebarát Fehérvár programot is. Azok a madárodók, amelyek kihelyezésre kerültek, már vannak benne kis cinegék, úgyhogy bízom benne, hogy hamarosan fecskék is itt otthonra találnak nálunk. A művelődési házban van egyébként egy kerámia szakkör, egy felnőtt és egy gyerek kerámia szakkör is. Ott már egyeztettünk olyan lehetőségről, hogy ők is készítsenek ilyen madárodukat, illetve fecskefészkeket, hogy ezzel is segítsük ezt a madárbarát. Fehérvárt, illetve Fecske Barát Fehérvár programot. Agyagból készült fecskefészkeket egyébként magánházaknál is érdemes telepíteni, amelyről a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület honlapján lehet tájékozódni.